tavaszi nyúl, fordította Réti Blanka. Télen minden fehér, se szín, se zaj, nem zavarja a természet álmát. De nem kell sok ahhoz, hogy a tavasz kidugja az Orra hegyét. A domb tetején egyébként kinyílt virág nyújtózkodik. Milyen lehanguló az a nagy fehérség, panaszkodik. Két nagy fül bukkan fel a szomszéd dombon. Ki merészeli megzavarni a téli álmomat? Kérde a fülek gazdája. Felébredtél végre? Azt hiszem, itt az ideje, hogy munkába indul tavaszi nyúl úr. Igaz, csak megfésülöm a füleimet, magamhoz veszem a szerszámaimat, és már hozzá is látok. Egy szempillantás múlva nyúl úr a fehér füvön ugrándozik. Egy kicsit kifeshettél volna azért, mielőtt nekiindulsz. Sóhajt fel a virág. Tudod jól, hogy fehérnek kell maradnod, Margaréta, kiáltja a nyúl, majd elszelel. Lássuk csak. Kék, sárga, barna és főként zöld, de több liternyi zöld, ami majd felébreszti ezt a sok füvet. Hamarosan pipacsmező állja el a mázoló útját. Ó, hú, úgy tűnik szint kell váltanom, de melyiket is használja? Képtelen vagyok visszaemlékezni a virágok színeire. Mindenki tudja, hogy a pipacsok zöldek. Gyerünk, fess be őket zöldre, és engem is, utasítja a zöld hüllő. Ne hallgass rá, nyúl úr, a pipacsok sárgák, ugyan árnyaltú sárgák, mint a pikkelyeim. Fess be minket rögtön, szól közbe a kígyó. Ne hallgass rá, a pipacsokat kékre kell festeni, ahogy minket is, jelentik ki a pillangók. Nem húztok be a csőbe, már emlékszem, a pipacsok pirosak, akárcsak Katica bogárasszony. Jut eszembe az idén, vajon hány pöttyöt óhajt? Az ördögbe is, ereszítek el a taligámat, vagy nagyon mérges leszek. Azt hiszitek, hogy újra így lesztek színesek? Kell egy kis szervezettség, lássuk csak. Az egyik oldalra álljanak a színes állatok, a másikra a fekete-fehérek. Büntetésben mozdulatlanok maradtok, amíg meg nem szárad rajtatok a festék. És el ne kezdjétek megint ezt a felfordulást különben jövőre, mindenkit libazöldre festek. Dorgálja meg a többieket nyúl úr, majd folytatja munkáját. Hűha, emiatt a kalamajka miatt késésben vagyok. Vakondasszonyság, megfognák kérem ezt az ecsetet? És befesteni ezt a tehenet? Nagy segítségemre volna. Na de kérem, vakondasszonyság, ezt aztán végképp nem. Ha sok füvet is eszik ez a tehén, azért mégsem lesz zöld. Nagyon sajnálom, nyúl úr, legközelebb megkérem a bagyot, hogy adja kölcsön a szemüvegét. Most már tényleg nagyon szorít az idő. Ilyenkor már minden eszköz megfelel, hogy ez a fehér a lehető leggyorsabban színes legyen. Hosszúfülű barátunk annyira buzgolódik, hogy azt hinni az ember, egyszerre van mindenhol. Olyan szorgos, hogy a természet lassacskán újra szép színeiben tündököl. Íme visszatért a tavasz. És nyúl úrral mi a helyzet? Kimerült akár a festék tégelyei. Rólam megfeledkeztél, rója fel a kaméleon. Tessék, fogd ezt a festékes dobozt, és boldogulj egyedül. Én most sziasztázom egy kicsit, egészen őszig.